845, take one. Why did you decide to set up a business of your own? Miért határozta el, hogy saját üzletet kezd? Ennek nagyon sok oka van, többek között azért, mert nem találtam meg az elképzelésemet, számításomat a vállalati szektorban, állami szektorban. Tell us about the boiler you invented. Mondaná valamit erről a kazánról, amit föltalált és fejlesztett. A kazánt ez tulajdonképpen a mindenkori igényeknek megfelelően a Magyarországon található nem a legjobb minőségű és kalóriájú szenek hasznos eltüzelésére fejlesztettem ki a mindenkori igényeknek megfelelően. 846, take one. Can you tell us about how trying to help an old lady repair her boiler was one of the things that brought you into being a private businessman? Elmesélnénk az a történet, amikor ennek az idős hölgynek segített a kazányát megjavítani, és ez tulajdonképpen az az esemény, ami önt a magánszektorba vezette. Szívesen. Tehát ez nem boiler volt, hanem egy fürdőhenger, tehát egy vízhenger, egy fürdésre használó henger. Arról volt szó, hogy itt Gyöngyösön, a Petőfi utca 24 szám alá, még itt vállalati ilyen revizor, felügyelő, ki kellett mennem, és meg kellett vizsgálnom a bejelentés alapján ezen melegvizes boilernak a állapotát. Megállapítottam, hogy ez sajnos nem a természetes elhasználódásból kifolyólag romlott el, hanem az idős hölgy, akinek a fürdőszobában működött, hibájából ment tönkre. Na most közöltem vele, hogy 250 forintért, ez nagyon régen volt, tehát akkor még igen sokat ért a 250 forint, meg fogja javítani, odaadtam egy névkártyát, egyik kisiparos, ez érdekem is fűződött, hogy őszintén elmondjam, mert 50 forintot kaptam egy ilyen javításból, hogy valakit oda küldtem. Majd ezek után ez az idős hölgy elkezdte a sírás, hogy akkor ő 360 forintot kap ilyen rokkantsági, öregségi valamilyen pénzt, és akkor ő most egy egész hónapig nem tud vagy fürödni, vagy enni. Na, akkor megsajnáltam, és miután jogom volt hozzá, kiírtam egy új fürdőhengert neki, ki is cserélték, de a direktor, az akkori vezető rájött arra, hogy én 3 év múlva kicseréltettem a fürdőhengert, megvádolt, hogy biztos borravalót kaptam. Pedig őszintén el kell mondani, hogy 50 forintot még ott is hagytam ennél a néninél. Nem azt, amit veszítettem, hanem a saját pénzemből, és ezért én nekem 1500 forinti úgynevezett mozgóbért elvontak, mert saját kocsival vagy busszal, taxival közlekedtem a városba, én feleltem ezekért a berendezésekért. Na, ez volt az az ok, alapjába véve, hogy amiért úgy döntöttem, hogy bizonyos vezetők nem éppen a hivatásuk magaslatán állnak. De ez a kisebbség, akik akkor éppen vállalatok igazgatták. In general, our companies in the state sector, in a sort of the same area you're in, how efficient are they compared to your sort of company? Azok az állami vállalatok, amelyek hasonló területen dolgoznak, mint maga, mit gondol, mennyire effektíven dolgoznak a maga vállalatával összehasonlítva? Ezelőtt 1,5-2 évvel abból a célból, hogy Magyarországon belül értékesítsem a kazánjaimat, és meg eladjam a technológiát, 4 gyárra volt szükségem ahhoz, hogy minden típusú termékemet gyártsanak. Ebből a célból kolléganőmmel 240 magyar vállalatot jártam végig, tehát elég nagy tapasztalatom van abból, hogy tulajdonképpen milyen helyzetben is vannak a magyar vállalatok. El kell mondani, hogy nagyon jó és becsületes, tehát jó szakemberek vannak, és nagyon jó becsületes dolgozók, amennyiben valamilyen ösztönzőt találnának arra, hogy érdekelté legyenek a munkába. Ezek a vállalatok, az az én tapasztalatom, hogy megfelelő feltételekkel is rendelkeznek arra, hogy véleményem szerint a világon bármely más vállalatokkal megállnák a helyüket. Egyetlen egy problémát látok, hogy nem a megfelelő vezetők vannak sok-sok helyen, a megfelelő helyen. Ugyanakkor a külkereskedelmi vállalataink valahogyan monopól helyzetben vannak, és a vállalatoknak önálló külkerjog kellene, akik konkrétan érdekeltek abba, hogy az ő terméküket megfelelő szinten a világ bármely pontján eladják. Itt látom ebbe a 2 témába, hogy maga a vezetők, tehát a vállalatvezetők éppen nem a hivatásuk magaslatán állnak, és ugyanakkor a kapocs, aki továbbítja a magyar termékeket a világ bármely pontjára, ez valahogy nem a legmegfelelőbb. Could you briefly give me 1 or 2 examples of the problems you've had as a businessman with a local bureaucracy?
Tudna néhány példát mondani, egy-két példát azzal kapcsolatban, hogy milyen akadályokat görítettek maga elé a helyi bürokrácia szervei, miket lehet megküzdenie? Magyarországon belül még a régi törvények vannak érvényben. Ennek a régi törvényeknek a szelleme, a régi törvények adta lehetőségek, azok nem éppen a mai igényeknek és a felgyorsuló kereskedelmi biznisz, tehát a kereskedelmi és a üzleti lehetőségeknek vannak alapul véve. Éppen ezért borzasztó sok akadályt képez mindaz a törvény adta szűk lehetőség, amik egy valamit akaró ember, tehát úgy ilyen gátat vetnek. Hogyan vetnek gátat? Először is maga a hivatalnokok, akikkel szembe találja magát egy ember, aki akar valamit csinálni, és valami újat akar, azok egyből elutasítják, hogy nem. Miért utasítják el? Mert ők sem tudják tulajdonképpen, hogy mit kellene tenni, viszont arra pedig restek, hogy megkérdezzék föntről, hogy tulajdonképpen mit is kellene ebbe a helyzetbe tenni, eznél aztán elutasítják. No most, aki kikerüli őket, mint például én, ez aztán rengeteg konzekvenciát fog maga után vonni, tehát rengeteg nehézséget, szabálytalanságot, talán még a törvénytelenség határát is súrolja, ha az ember meg akar valósítani valamit. Can you tell us about the time you were investigated by government authorities? Meséljünk arról az időkről, amikor az állami hivatalnokok kivizsgálták a tevékenységét. Hát tulajdonképpen ez az egész bonyodalom 5-6 évvel ezelőtt kezdődött, amikor Esztergomba az esztergomi tanács vezetői megbíztak engemet, hogy egy sportcsarnokot generálba végezzek el. Helyesebben mondva, én ott az épületgépészeti munkákat kellett, hogy elvégezzem, csak közben a személyes ismeretségünk kapcsán és a korábbi munkáim révén megkértek, hogy generálba segítsek a tanácsnak ezt lerendezni. Mi egy olyan 4-5 hónap alatt lerendeztük a sportcsarnokot, ami 10 évig ott állt, mert az a vállalat, aki ezt generálba készítette, az egyéb okok miatt föloszlott, tehát megszüntették. Elvégeztük a sportcsarnokot, majd város urbétumot, tehát ilyen ünnepi díszpolgára, vagy nem tudom miért választottak ott, illetve ilyen urbétumot kaptam, ilyen oklevelet, azzal bizonyos pénzösszeget, de az ott maradt, mert a állófogadáson ugye azt költöttük el. Na a lényeg az, hogy akkor a megyei vezetők és egyebek is jelen voltak ezen az állófogadáson, többek között a Központi Névelező Bizottságtól a megyei vezetői is ott voltak, akik nyomban elhatározták, hogy vizsgálatot indítanak ennek a sportcsarnoknak a megvalósítása ügyében, mert az mégiscsak furcsa, hogy egy kisiparos végezte el ezt a több millió forint értékű munkát, ami valójában a korábbi 10 éves költségvetéshez viszonyítva vagy 10-15 millióval többe került. No, de közben elmúlt 10 év, amikor a költségvetést készítették, tehát valójában nem került többe, sőt olcsóban oldottuk meg, mintha eredetileg lett volna. Ebből kifolyólag mi dolgoztunk ott 4-5 hónapig, és 2 évig jártam bizonyos hatóságokra, azért, hogy tisztázták, hogy tulajdonképpen mi is történt. Még azt kell elmondani, hogy 14 kisiparost vittem oda dolgozni, abból én maradtam kisiparos egy darabig még, ezek után az események után, a többitől mindtől elvonták iparengedélyt, és különböző bűnvári felelősségre vonások történtek. Majd a sok utánajárás és kihallgatások és egyéb kapcsán egyszer az írógépet kivágtam az ablakon, úgy papírostól egyik népjelző bizottság irodájából, úgy ablakon keresztül, és ebből kifolyólag aztán megtalálták azt, hogy 10 évvel azelőtt jogtalanul gyakorolom az iparengedélyt, és visszavonták 2 év múlva tőlem. Tehát tulajdonképpen ez lett az eredmény, ami 4 hónap alatt megvalósítottam a sportcsarnokat, és megvannak a leveleim, egyszer lebetegedtem, és megállt az építkezés a sportcsarnokon. What's it like to be a businessman, a private businessman in Hungary today? Milyen az Magyarországon ma magánüzletembernek lenni? Most már örömmel mondhatom, hogy más a helyzet. 3-4 évvel ezelőtt valami történt a magas vezetőink körébe, valami megmozdult, és úgy gondolom, hogy valójában akarják segíteni mindazt az embert, aki akar valamit csinálni. Itt van az én helyzetem. Össze sem lehet hasonlítani az utóbbi 3-4 évnek a eseményeit és azt a segítőkész szándékot nem a helyi hatóságoknál, tehát a kisebb vezetők körében, hanem a magasabb vezetők körében már valami történt, és
Azt hiszem, hogy meglátták azt a fantáziát, hogy érdemes lenne akár szabályzókkal, vagy egyedi engedélyekkel, vagy valami külön engedélyekkel segíteni mindazt az embert, nem csupán adókedvezménnyel, hanem egyéb elvi engedélyekkel, aki akar valamit csinálni. Tehát én is most ebben a helyzetben vagyok, hogy korlátlanul megnőttek a lehetőségeim, és úgy gondolom, hogy én is sokkal többet teszek le valutába és sok mindenbe a magyar állam asztalára. Ezt a mostani vezetőinknek a más szemléletének köszönhetem. Do you think that the party really wants to encourage and support private businessmen like yourself? Úgy gondolja, hogy a párt és a kormány valóban segíteni akarja a magán kezdeményezéseket, mint a magáé? A jelen helyzetben? Igen. Természetesen úgy gondolom, sőt érzem is saját magam. Tehát most, mint ahogy az előbb mondtam, 4-5 éve, nincs talán annyi, egy 3-4 évvel ezelőttől valami történt, és fölfedezték azt a lehetőséget, hogy az egyéneknek a boldogulását, a lehetőségét kell kiaknázni, és akkor az egész államnak a lehetőségei megnőnek. Azt hiszem, hogy az én iskolámat, amit szeretnék megvalósítani, ezt a feltalálók, magánkezdeményezőket oktató iskolát pontosan ezen a helyen, ez teljesen ingyenes lesz, és nekünk ez évi 10 millió forintunkba kerül. Hozzájárultak és támogatják elméletileg is, és gyakorlatban is úgy gondolom, hogy ez már most ez év szeptemberében üzemelni tudjon.